Na, szervusztok, sziasztok, itt vagyunk, és néha játszunk, és egy picikét, hát mit nem mondjunk. Szóval, hogy az a helyzet, hogy próbáljuk itt az óriásokat legyőzködni, próbáljuk megismerni itt a környéket. Igen. És próbáljuk ezeket a küldetéseket végrehajtani, jutni egyre előre a main storyban. És ugye most már a tűzokádos sárkival egész jól el vagyunk. Igazán, ez megvolt. Jaj, várja, őt nem upgrade-eltem. Hát akkor upgrade-eljük már föl. Tudjunk már nagyobbat hányni. Tűzeset. De van egy jeges csákó, ugye van egy jeges sárkiszerű, ugye inkább gyék. Nem sárkány, mert nem repül. És van ugye ez az élő tűz, és hatalmas kolosszus. És mindegyiknél megtalálgattuk, hogy egy-egy dolgát, hogy mit kell lecsapni, de valahogy mégsem álltak össze. Na, hát... és valószínűleg ehhez adnának. A kinetikushoz még, ugye őt tudtuk kimaxolni. Hát ő már maxon is van, úgyhogy nagyon a... Erre még itt lehet dumcsizni vele. Szóval, hogy a másik az annyira nem izgat. Innentől kezdve az az óriás, ugye, akinek ezt lehetett, de hát őtől volt a legkönnyebb megtalálni a gyenge pontjait. Közben meg a éppen történeteket mesélnek múltbeli dolgokról, jövőbeli dolgokról, és tovább. Kicsit megismerkedünk itt velük. Ezekkel az a nehéz, ezekkel a részekkel, hogy tényleg semmi nem történik, és PC uncsik. Annyira nem érdekel, bár megtettek mindent egyébként, mert próbálkoznak nagyon cukin előadni. Na várjál, quest. Itt is tudunk, nézd, milyen új. Komolyan azt nem tudom, hogy van-e olyan értelme ezeknek a kétkezeseknek, mert nagyon... Egyébként teljesen az érzésem, hogy jól tolj. Ópá, ez elég kemény páncézatot ad. Jó, igen, viszont a rezisztenciájuk az elég alacsony, de... Hi. Something you need? No, Solar. The question is there something you need? And the answer is a most majestic gift from a renowned artificer. Well said, Bryn. Such energy. It's beautiful. When did you have time to make a planishing hammer of all things? Oh, I wouldn't know where to begin, love. But I did see you eyeing one several moons ago when we passed through Udea. I bought it quietly, and have been hoping to enchant it for some time. Our point was happy to oblige me with the materials needed. That's really thoughtful. What kind of enchantment? It applies a small spike of heat with each strike to smooth out the process. I've even wondered if something like cinder linen could catalyze higher heats, so each hammer in your collection could spike to exacting levels. The possibilities are endless. And
Lightweight. Keep your smithy even more portable. Yes. Yeah, well, it's lovely, but I don't know if we'll need a whole set of them. It must be challenging to make. If it makes life on the road easier for you, it's worth the effort. Well, maybe. We don't need to be on the road all the time. But that's a weaver's life. Not in the Enclave. I just... Look, it's an absolutely lovely hammer, and I cannot wait to try it out. Bryn, look forward to the smoothest armor. Yes, well, very good. I have some things I should sort out. Szerintem örült az Aina. Jó, na. Akkor irány vissza. Watch the pack tactics with those Akala. Give ground and use flame if you can. Their fur can't take it. Hát nem sok mondani valója volt. Na nézzük. Igen, ő nem érdekel minket. Őt le lehetne győzni. Az a baj, utállak benneteket, hogy a normál időjárást nem. Eleve a fagyoshoz. Na jó. Úgyis ide kell jönnünk, hiszen menjünk innen. Hiszen a hátsó részről kell mászkálnunk. Azt meglátjuk. Ami az más, mindig jobb, mint a fagyos terület, ahol pont egy fagy monóval játszani. Az annyira nem egy kellemes dolog. Tangles, as far as the eye can see. Fizetőkre annyira nem szeretik ám. Azért vágtam hozzájuk. Oda vissza bele. Kicsit pörkölődjön.
Azt mondja, hogy nincsen. Viszont ez... Igen, ez viszont arra fele mutat, úgyhogy ott menjünk csak, mert ez Envoy's Landing, aha, ezt kerüljük ki, a ronda ködöt. Hát ne ott menjünk le. Hoppá! Hey. No. Nekem ez jó, hogy meg se tud moccani. Kicsit feltözváltuk. Ajajajajajaj. Akkor egy újabb bestiával ismerkedtünk meg. Oké. Hát akkor figyelj, kezdjük el felfedezni ezt a részt is. Itt legalább napsütötte az időjárás. Hát arra legalább nem lehet panasz, nem?
És akkor ezzel ezt így be is indítottuk. A body, ahead. Outfit looks like our spying friends. So, it's a uniform. Hoppa, ezt alig vettük észre. De végülis ezért kezdett el beszélni. There's a note in his pouch. New drop. Market Loomgate, it says. But wait. Under his mask, he's scorched. Aurea, this looks like the wound on your wing. Only it's everywhere. But there's no tangle there. Could he have been caught in the flood? Seems likely. Proof we should take that warning seriously. I think we should look into that drop his note mentioned. Especially if it's near a loom gate. There's a small compartment here, hidden in the statue, already open and empty. Megidézzük ezt a kis manó. Ó, basszus!
Most hol mentél? Aha, meg vagy. De miért nem... Igen, ez ilyeneket találkoztunk ma korábban is, és nem lehet őket legyőzni, basszus. Hoppá. Hogy kidőltünk. I often heard that as you entered the perch, the bustle of Denevron would begin to crescendo until it peaked in the market.
Keresnünk kellene valamit, amivel... Ezek nagyon jók, csak éppen nem... Na, ez végre segíti a gyógyulásunkat. The Tattered Mantle. I've heard so many stories of this tavern. Always rowdy. Az egész jól alkalmazható. Ellenük ez a kis... Hát egy égessük meg, boszorkány. Kibörög itten, csak nem az óriási oroszlán vagy valami hasonló. Aha, erre azt elkaplak, mert idegesítesz. Szerintem sok hülyeséget
beszedtünk. Maradjunk a liláknál, szerintem fejlődésünk érdekében azok fontosabbak. Na merre tekergődzünk el, banyák? Mire ide emeltük magunkhoz addigra meghót. Nem bírnak magukkal, csak meg akarnak nyírni. Egyébként rájöttem, még az nehezíti el a közlekedést, hogy nincs egy iránytű. Rohadt sok az számít, hogy te most tudod, hogy legalább az, hogy éjszaka mész.
Mintha erre már jártunk volna. Tiszta Toldi Miklós vagyunk, repül a nehéz kő. Aztán ki tudja, hogy hol áll meg, ugye? My mentor used to regale me with stories about the Ironwalk after a long day at the smithy. Artisans, metal workers and crafters also had stands here, though the smiths were by far the draw for travellers. Ronda legyek. Ne legyek szép. Weaver's Rest. Seems to be a common place for weavers in Lowtown to gather.
kék mégiscsak többet ér, mint az sima egyszerű nyersanyag, ugye? Azt azért ki is cseréltük. These streets running in parallel are known as the Three Sisters. Many weavers hosteled here. Mennyire hiányzik itt egy mini térkép egyébként. Nem maradt utána semmi, milyen igazságtalan dolog már az. Before the surge, the Denevron market was famous across the Maida. Caravans left the enclave with enchanted treasures.
Folyamatosan hallom a morgását ennek a nagy darabnak, de nem találkoztunk még vele. Ez tényleg egy hatalmas piactér. Hoppá, ezek eredetileg is itt voltak? Careful! A sledgeworm can throw things over 3 times its size. Most már látom. Nyukád! Baszki! Oké. Szerintem itt ezek lettek, ezek a szarú valamik itt rajta. A lábám például. Ojjajjaj! Jajjajjaj! Oké. Elfogyottával. Átéltünk. Nagyon nagyot csap, nagyon nagyot üt, basszus. Szóval vele nem lehetem csak úgy cicozni. Jaj, helyre tüsszentünk is egy nagyon.
end of the Strand Road. Led through Forbridge and beyond the Vale.
Akkor nem erre mentél? Kevésbé neki tudom elképzelni, hogy erre járt. Túlszűk neki. Ez most visszafele hoz. Visszafele jövünk. Jaj, most föl vagyunk annyira töltődve szerintem. Most meg kéne próbálkoznunk ám vele. Ha megtaláljuk. Aha. Megtaláljuk.
Szerintem még 2 ilyen van. Nem egyszerű azért itt fiatal ember lábán megtalálni a dolgokat. Jó. Igen, és hol van? Ott a hátán, a farokrész. Aha. Tért ki. Ki az, aki a farkába hordja a lelkét, basszus? Another kinetic strand. Jó van, még egy kis... Igen, ezeket így összeszedjük, amiket így levadásztunk róla. Ugye, hogy lepottyantak a pajzsok. Jó, hát nála legalább lehetett tudni, kérem, hogy azokat a kis pöcköket, azokat a kis szegény, szóval ezeket a kis páncéldarabkákat kellett levadászgatnunk róla. Jó, tehát úgy állunk, hogy ott van egy broken art. Nézd, ott lejjebb, és arra még nem voltunk. Csak merre van, az a lejjebb, ugye? Mindig ez a nagy kérdés. Merre van az arra? Figyelj, lehet, hogy ki fogom próbálni, hogy csinálunk egy ilyen kétkezest. Most már többet nem marognak. Broker's Arch, the market gate. Szerintem ide jöttünk egyébként.
próbáljuk meg megtisztítani. Aha. És akkor ez is megvan. Same spot as the last statue. Struck a vein, as my dad used to say. Wait, I was half listening. Are you hurt? Metaphor. Her dad was a miner. We've got a tally sheet of some sort. A series of numbers below. And a bunch of garbled text below that. I have no idea what I'm looking at. I might. Jó, azt mondja, akkor menjünk vissza, konzultálgassunk. Tudjátok, mint a konzultáció előtt várjál, ő merre mászkált? Szerintem ő a bajnokok résznél fog mászkálni. Próbáljuk már meg még egyszer legyőzni. Megtalálni az ő gyenge pontját is, és akkor két lelket is vissza tudunk vinni egyszerre. Kicsit mi az más a környék jó, de hát ha az kevésbé fájdalmas. Hallom a lépéseit. Ott jön. Ez így nem jó. Várja, itt van a hátán. A láb itt hátul néz. Hoppá! Itt van, kettő, jó. És drágatodzik. Ugorj le!
Elkapott! A botjára szeretnék egyébként, az van az ideális. Aha. Tehát ez az. Na, hogy... Na, ott a végében ott is van egy. És azt azért nem olyan egyszerű. Azt most megúsztuk. Kérünk egy HP növelőt, hol látunk? Ne, ójjajjaj, majdnem elkapott. És megyünk a hasához még. Még ezt ismerjük, ez a szóval könnyű. Oké. Nagyon a kezén van-e még valahol? Ott a könyökrész. Ott könyökrész. Hoppá, elfelejött a helyet. Sokat kell mászni állandóan. Várj, itt nincs. Oké, ezt most megúsztuk. De nagyon hisztik. Ez a keze, ez na. Hol van még? Hol van még olyan dolog, ami letörhető róla? Vagy hogy le kell, hogy törjem. Az ott fönt éppen világít egyébként.
kerek valamit, nem nagyon látok rajta. Nem fogsz leszólni, nem fogsz ledobni. Azt lerázol? Engem keményebb fából. Keményebb fából faragtak. Te mit akarsz azzal a kővel? Kérek elnézést, hogy milyen helyekre mászunk föl. Várj, ott a keze! Ott, nehogy, basszus! Azon pedig ott van. Azon a kezén van még egy ilyen pöcök. Oké. És ez a fegyverhordozó keze volt, ugye? Hol jövünk ki? Basszus hang! Hopp, és most rendelkezésünkre áll. Nem. Jó, most már csak föl kéne jutni rá egyébként. Oda a buksi a tetejére. Fölmegyünk. Az a nyelv lerázott. Akkor is fölmegyek. Kitépem. Lukálhat a lábad közé, én akkor is kitépem a fejedről a dolgokat. Már nem úszod meg. Most már meg kell, hogy legyen. Ez az. Hogy ott a kis kézfejénél is volt egy ilyen. Egy ilyen szar. Jó, ezek értékesek, úgyhogy ezekért én ilyen zöldeket simán kidobálok most. Ebből 12 van otthon, 38. Viszont 32-t azt azért nem, na ezt így nem, mit szólsz hozzá, hopsz. Egyszer, kétszer, háromszor,
azért ezek nem rossz fejlesztések szerintem, amiket ebből össze tudnánk hozni majd. Egyszer, kétszer, háromszor. Jó, és akkor, hogy azt mondtuk, hogy menjünk haza. Most, hogy ilyen ügyesek voltunk. Hát most ne halljunk meg, jó? Mert viszont azt nem szeretnék, hogy csak 6-ot válasszak ebből a rengeteg nyersanyagból. Ezeket a dövedeket ezek szerint már kidobáltuk. És nem abba az irányba kell mennünk, hanem ebbe. Na itt jön az, hogy nem kockáztatunk. Két dolgot is meg fogunk tudni csinálni. És akkor most kéne ellenni még az ő lelkécskéért, őt megfejteni, hogy hol. Szerintem a kristályok, amiket lecsapkodunk róla, az tudko, hogy jó. De hogy melyik, hol maradt még nála le, azt még nem találtuk meg. Jéges sárkinál, de ez így nagyon faszám. Na figyelj, ha nézd meg, nála tudunk... Nála tudunk a sztoriban tovább görgetődni. All we need is a saber conveniently placed on the mantle and we're set. More seriously, you said you had an idea about that sheet? Remember that I used to work the trade lanes? I do. The dockers always wanted big loads for the cranes. But certain things, like, say, herbs, you'd only ship in small quantities. Over the years, the convoys developed a system where you'd have runners and haulers. Runners would make quick trips and bring small goods to a drop. Haulers would pack the cargo together and make longer hauls to the docks.
You think we're looking at a similar system, then? Absolutely I do. It's the sheet you found. That's a requisition for a runner if I've ever seen one. And note how it says Scout Group 23 here. Which means my mysterious observer is part of a large organization. And an active one. Kaz, I have to ask. How does it feel having this specific piece of information at hand right when we need it? Why? Because if we suddenly needed to know about Calnhaven or export quotas, I would feel pretty special. How is that a thing you know exactly? Dad was a miner. A really good one. Promise you won't tell the others? I can manage that. Then yes. Yes, it feels amazing. Do the items they're asking for seem important? No, I don't think so. Lane thinks the garble at the bottom might be, but not the order itself. They're prioritizing fabricated items over raw goods. What would that indicate? At a guess, our Hearthsiders have lost, or were expecting to lose, production capacity and wanted backup parts. How can you be sure the Enclave folks would use similar methods to yours? It's centuries old, and you don't fix what wasn't broken, especially in a crisis. And from the state of the capital, they were definitely in crisis. When you say requisition... Think of it like an order. Bread, cheese, carrots. But left at the drop for the runner to prioritize before the next gather. It takes forethought. There's necessary lag between the order going out and being filled. But any logistician worth their salt can see a few months ahead and plan accordingly. What do we do with this information, then? At the bottom of the sheet, there's that series of numbers and letters. I did some digging with Lane, and they're referring to coordinates on a map of the Enclave that was made just before the surge. L7 is part of the capital, see? That's where you found this drop. So, I'm inferring that these other marked coordinates are just as likely to have drops. I'll check them then. If nothing else, we could find materials for our own stocks. But Maybe where our Hearthsiders are hiding. also, Lane was looking over the orders and wanted to talk to you about the writing along the bottom. More drops, and talk to Lane. Got it. An abandoned city like Denevrin. It must be full of supplies we could use. Do you think you could maybe grab some things for me? You know I'm happy to help. What do we need? I've noticed there are more arcs in the city. So have I. The upside is, according to Lane's logs, the ones carrying shields could be scavenged for assault. A metal we could use to reinforce all kinds of gear and facilities. A little heat would help in prying it off the arcs. All right. I'll come back as soon as I have some. Great. Thanks, Bryn. Nagyobb esélyt dobnak tehát valami jó cuccost, hogyha kicsit megtüzezzük őket. Az alacsony minőségeket igen, mindegy, mind a kettő el fogja viszont pusztítani. Aha. So, spare a little rasalt for a good cause? Right here. Perfect. I was actually thinking it would be good to start stockpiling some Acalahide. The nights get pretty cold here, and we could use it to reinforce our tents and blankets for warmth. I'll be back in no time. Thanks, Bryn. Please, hurry. Any luck hunting?
That should be enough for a few blankets and tents. Oh, that's so great. I don't suppose Ja, you nálunk mind lévő getting something else? anyagokból, No problem. tehát tudunk If you've adogatni still got nekik, room in the amikkel caravan. fejleszteni fog. I'm just thinking, in an unknown climate, we don't know how fast the seasons might turn here, and as I said, it gets pretty cold at night. We should stock softwood for warmth, like a lot of it. Oh. Okay. Well, I'm confused. The Akala hide I just brought you isn't enough? It's a start, for sure, but we need to be more prepared. Lots of softwood could really save us in a pinch. Hey, I mean, preparedness is literally your wheelhouse, so I trust you. And finding treasure is mine. I've got your back no matter what. Good. I hope it's not too much. All right. I guess I'll be back then. Thanks, Bryn. Na, még Did you mindig? manage to find enough softwood? If you need more than Igen, this, the itt van Don Brennick Pine felajánlom preservationists neki. will come for me. Here you go. Oh, great. You don't sound as happy as I thought you'd be. It's just that what I'm realizing is the Weaver Band really needs Drake scales. Like, give or take 90 to be safe. Wait, 90 Ash Peak Drake scales? Az egy picit talán sok, nem? Yeah, not the easiest thing to get, but maybe instead of fighting drakes, you could find one of their nests. I think they shed, right? Kaz, you know I'd love to spend my days hunting down drakes for you, but 90? Igen, What could picikét we sok. possibly need 90 scales for? Because it's hard to explain, but please, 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 can you trust me? I just really need you to trust me. All right. I'll see what I can do. Casbin, what's going on? Are we outfitting an army? Hoppa. Because I just think we could. Don't you think Bryn's got you pretty well stocked at this point? But you're right. I got carried away. Sorry. It's okay. Thanks for all your help. Excuse me. I'm gonna put all this away now. Kicsit elragadtatta magát, akkor talán? Yeah. Yeah. If you say so. Good work, Bryn. We'll take care of the rest of Azt hiszem, a fő egy kicsit közbeszólt. Akkor nem kell Sola 90-et. seems pretty pleased with the upgrades to her forge. I think she might want to thank you, Bryn. Azért az megnyugtató, hogy nem kell 90-et lekapcsolni. De, igen, ezt most tudtuk meg. I keep thinking about that dead body you found. Me too. It's hard to forget. Aside from the obvious, what bothers me most is they didn't have a scry to rescue them. If the Hearthsiders have fallen so far as to have lost that capability, it's troubling. Hey, Bryn, keep an eye on Kaz for me, okay? You're worried about her? The last time I saw her this strung out was during her point training. I was talking to Sola the other day. It doesn't seem like she's sleeping much. Casbin isn't someone I'd describe as easygoing on a normal day. What exactly has you worried? Some of the things she was asking you for, we just don't need. Or at least not in those quantities.
90 Ash Peak Drake scales did seem like a stretch. Normally she's more deliberate in her backstocking. This feels irrational. I thought Kashar generally sleep less than the rest of us. Is it really that concerning? Less sleep, not none. We all need to rest sometime. When I asked Kasmin about it, she mumbled Kezdek something about furcsán how she'd viselkedni. sleep Lehet, where hogy valami everyone was hat rájuk, vagy a safe. mágia kezd ilyen furcsán hatni rájuk. I Hogy itt meg tried nem to ask what alszik. she meant, Az meg but she didn't want to túl talk sokat about akar, it kicsit further. megkattant. That is concerning. I'll let you know if I notice anything. Don't worry. I'm sure Kasmin will be fine. You're probably right. Just keep your eyes open. She seems to open up to you more than the rest of us. Hey, Bryn. Sorry I got carried away with our... It's okay, Kaz. What was going on with that, though? Are you alright? Yeah. Sometimes there's so much to do, it's hard to keep my head on straight. Maybe you should take a day to relax. Our ongoing disaster isn't going anywhere. I don't know how anyone relaxes in here. What about you? Me? Yeah. What do you do to relax? You know, the forest around the camp is actually pretty nice. When I need to clear my head, I just take a short walk. The sound of rushing water from the brook is lovely. Ez olyan romi, Think the nem? growl of a calla stalking you in those treks doesn't pull you out of meditation? Nah, it comes with the territory. I'll stick to the campsite. When all else fails, a nap always helps too. For Ashar, maybe. As a Kashar, I don't need as much sleep as the rest of you. Sure, but you need some kind of break from time to time, Kasmin. I'll think about it. Do you read a lot of Scald's Tales, Kat? I do, as a matter of fact. When I can find a transcription. But I'll read just about anything I can get my hands on. Any favourite storytellers? Eloisa Farthing. She's a local writer back home. Actually, a lot of her stories are set in Dunbrennig. That's what I like about them. No matter where I am in the world, I can curl up with passages describing our rainy summers or stormy winters, and it's like I'm home. That's beautiful. Though the weather in Dunbrennig sounds terrible. It is. What about you? Are you much of a reader? Can't say I am. I'd rather live the adventures myself than read about them. I suppose that makes sense. Still, if you ever want to try getting into it, Sola, Lane, and I have something of an informal book club on the go. We can give you recommendations. Good to know. I'm surprised Dom isn't involved in that too. He was, but his invitation was rescinded. The three of us would like to maintain a soothing mood during our meetups. He got too excited and spilled red wine on the pages of our first read, so... Ah. Jó, szóval Csajszikán keveset alszik, és hülyeséget beszél. Mondjuk úgy, hogy egyáltalán nem alszik. Igen, nála lehetne új... Úgy cuccost. Igen, ez nagyon könnyű, de nekem az jó az, ami van. Ami esetleg, mondom, ki kellene próbálni.
Nem látok különbséget. I think Mi van, you and I hogyha are the only... létrehozunk egy ilyen? Aha! Swing one of these. Oh, and Sev. Az nem tűnt annyira... Sharper than you think. rossznak. Ez érdekesnek tűnik. Ezt ki fogjuk próbálni legközelebb. Everything okay? Yes, it is. I'm probably making something out of nothing. I've just got a lot on my mind. Oh, gods! I forgot to thank him for the hammer. I'd better go do that. The Iron Walk. Hilda told me all these amazing stories, but seeing it in person... Sorry, who? Oh, my mentor. She visited the Enclave regularly before the Surge. I apprenticed under her for a few years. What did she tell you? The noise from the forges made sure you'd only have the smiths and their clients around. But on an average day, some serious coin would trade hands. The Enclave's smithing culture was such a draw, it started to cause tensions with the other nations. It didn't help that the Enclave would actively poach the best and brightest. I've heard stories of that. Some of the Carnhaven masters had moved and never returned after the veil went up. The Surge was horrible for everyone, of course, but I reckon a few smithing guilds were happy to not have the competition anymore. Making the best of it, I suppose? And make the best of it they did. You wanted to talk about the supply orders? Indeed. It's about the gibberish along the bottom. Notice how the writing is in a different hand. Yes, I can see that. We're looking at a cipher. Someone sharing encoded notes. Any initial guesses as to what the cipher says? Hard to say exactly, but what we know is these orders were for Scout Group 23. So let's assume there is an organized group of Hearthsiders arranging these drops. At a guess, this was an unofficial channel of information passed to those in the field. Information that would be invaluable to us. Agreed. Why encode text if it's not significant? You're sure we're dealing with a code and not just doodles? While possible, it's not likely that someone would scrawl nonsense on the bottom of official orders. Why do so? To practice calligraphy? To refine their writing? But this is decidedly not calligraphy. Ergo, cipher. What's your background with ciphers, Lane? There's something of a hobby for me. Specifically, breaking. A fan of knowing secrets? More a fan of information being shared freely. But also, yes, Udean nobility relies on them heavily, and being privy to the dirty laundry of the nobles is advantageous.
Can you give me a quick rundown on encoding so I'm sure I'm following? A favourite topic of mine? Cipher is a blanket term for securing text so that only an intended recipient can... They range from reasonably simple swaps of letters to complex changes that require devices or key sheets to solve. But, as notes quickly added to supply orders, the codes we are dealing with were simple by... Sounds like we have a cipher to break. I'll keep hitting dead drops. Any code is easier to break with more samples. You can work on it like any other research project. Tű, és ez mind. Hát, amik jönnek, csak bővül. A main quest, kódtöréstől kezdve mindenfélével lesz a dolgunk. És igen, kinetik, azaz. Ez azt jelenti, hogy várhatóan erősebb dolgokat is el tudunk rángatni. Úgyhogy tudnám díjazni, hogyha... Ha ezt igen. Szóval az ismert háromból szinte mindegyiket tudjuk fejleszteni, és fel fogjuk tudni most már hármasra, még egyszer legyőzzük ezt a kis behelmótot, a repkedő sárkányt, meg ezt a járkáló emberkét The hammer? a lángolók kalapjával. Yes, of course. I worry she didn't. Your intentions were perfect, Dom. If you feel it didn't land properly, just ask her. Seriously, it was a very thoughtful gift. I had thought so. I'm just a little surprised she didn't say thank you. She remembered, just a little late. Jó, ezek meg azt mondja, hogy igen. Valásszunk le. Még egyet. Oké. Na ezekre sor fog kerülni, csak nem most. Megtesszük magunkat hónapra. Ez egy autoszév, oké. Na, legyen jó mindenki. Szasztok!